Azt a kutya, ez veszélyes. Én a székemben. Fölül nézd csak, Bence, ott fölül. Itt van ilyen kapaszkó, nézd csak ott. Abba kapaszkodok bele. Itt kapaszkodok. Nem, nincs. Nem elég volt. Bárki csinálja ezt direkt. Szándékosan, mert olyan zsöbrek és Sofőr vezet. Sofőr vezet. Igen, egyébként direktben megyünk. Ez még nem annyira nagy volt, hogy előbb még nem volt. De jó lesz. egyik ügyfelem keres agyba főbe is. Most ne szeretnél. Annyira parantalan, hogy most nem szeretnél. Nyugisan mennek, figyelj! Már csak 3.